Azt olvasom az újságban, hogy Lóri tovább lépett. És hát ha minden igaz, akkor most itt a P-Mobil zenekar, ne tedd már tönkre Pókaegon azt a nem tudom mi az. Ez nem basszusgitár, ne haragudjál. Hát hiába rockereket szabadítanak a stúdióba rám, a technosokkal semmi gond, azok playbackben vannak, nem nyúlkálnak oda semmihez. A rockerekkel egyszerűen kibírhatatlan. Lórikám, mutasd be, légy szíves a zenekarodat. Én vagyok. Túlsoldól kezdik Pókaegon. De szokták fókának, rókának, hókának is nevezni, kinek mi jut az eszébe. Anyádatok. Sárvári Villamos, becenévre hallgat, Sárvári Schiller, egyinges Vilmos, ő a gitáros. Német Őrnagy szolgálati beosztását nem ismertettem Németh Gábor doboknál. És Rudám József, népiesebb nevén Józsi, azaz Jóska gyerek. Ő a vidéki fiú és a Rudán Zsó, az előbb láttuk hosszú haja. Most itt át nem könyvelőbe, a lényeg az, hogy ő énekel. Most ennek a P-Mobilnak, ha jól tudom, készül valami lemeze most. Ahogy nem. És mi lesz az? Mi a lemezci? Vagy mi van benne? Valami kutyából titok? Kutyából szalonnal. Nem, semmi titok nincs. Semmi titok? Hogyan lehet kutyából szalonnát előállítani? Sehogy. Kutyából? Sehogy. Minden lehet. Hát a szeretem. Nem, kutyából szalonnát mire lehetne csinálni? Nem lehet. Most folyik a felvétele? Most is. Most mikor meglátok ennyi öreg arcot, és én vagyok itt egyedül, mint fiatal műsorvezető. Leesett, jaj. Botrány a gyerek. Komolyan adás. Most úgy érzem magam, mint amikor az orosz televíziót néztem, és amikor verekedtek a parlamentben. Fiókovszki megdobta, nem tudom, és leesett a izém, a vibrátorom. Működik az. Működik az. Látom, és látszik, hogy a szerencséd van. Nagyon jó a vibrátor. Szóval ott tartottuk, hogy ennyi öreg arcot látta átlag életkor, mennyi lett? 20, 22. Aha, persze. Nyugdíj előtt látok már. Nagyon rontja az átlagot, mert fiatal. Legutóbb láttalak benneteket Len Csörgetói Fesztiválon. Mi is látunk téged, Feri. Jaj, de most figyelj ide, drága Egon barátom, elmondom neked, én vagyok a műsorvezető. Neked csak válaszol. Ismered azt a nótát, a pillanat, a pofádat be fogod. Igen? Szabad mondani, hogy buzi? Azt nem szabad. Jó, nem mondom. A mi műsorunkban. Jó, nem mondom. Tiszteld a másságot. Jó. Nem, ezt nem lehet mondani. Neked se? Mit nem lehet mondani? Azt nem semmi. Na jó. Csörgetón láttalak benneteket. És komolyan mondom, arra gondoltam, hogy érzem ennyi vénbolond, és olyan, mint a 20 évesek lennének. Úgy nyomultatok, komolyan. Számból vetted ki a szavakat. Ez így igaz, szó szerint. Német Gabi, és ott ült, a professzor, értesz és azt mondja, hozzá, hogy... Peró, oda nem értem volna pedig, de tényleg értesz most már. Nem értek hozzá, de úgy értek hozzá. Csak azt láttam, hogy a közönség veszi, ti meg ezt nyomjátok. Ez a vénbolond doki. Ilyen egy doktor, nem ilyen. Hát kérlek egy közeli képet. Én már átálltam, semmi közöm a műsorhoz, én átálltam. Na de hát a doktor lettél, és én ott azt láttam, hogy kiment és tapsgép, és minden hülyeséget, ami eszébe jutott, azt mind oda kirakta. És tényleg úgy komolyan gondoljátok, hogy olyan öreg arcok kimennek a színpadra, és meghódítjátok a közönséget. Nem, csak a pénzért, csak a pénzre megyünk. Nem kell, nem, el kell mondani, nem semmi közünk a dologhoz. Nem utálunk zenélni, csak a pénzért. A Csörgetón szerintem legalább fejénként elraktatok egy olyan 5 vagy 6 ezer forintot. Igen, de hát az azért sok az, nem? Hát egész rendes az. Csak a pénzre rámegyünk a pénzre most már, és csak a pénzre. Halló, van telefonálunk? Halló? Halló, szia, Józsi vagyok, még mindig itt vagyok, kamonalban. Jaj, Józsika! Elfelejtettetek teljesen. Nem én, ezek itt, látod, ezek ide jönnek, nem bírok ezekkel, rockerek, érted? Hát nem olyan, mint én, érted? Van kérdésed hozzájuk? Igen, a Lórántól szeretném megkérdezni, hogy most a Tunyogi teljesen már kivált, vagy? Nagyon teljesen kivált. Teljesen. A rockband, ugye ő? Persze, kivált, mint az előhívó folyadékból az ezüst. Aha. Eltűnt. És a Egon... Érmet nyomnak belőle. És az Egon, ő meg P-mobilos fenét hobos volt. Kicsoda? A Hobo Blood bandben volt. De ugye, ki butasára? Egon! A Póka Egon. Persze, nem de hosszóval mondja, Póka! Nem én Hobo Blood band zenekar vezetője voltam, de már nem. Aha. De már régen nem. Már régen nem? Ó, már nem is tudom az idejét. A 5 éve. Hát pedig... De azokat a számokat játsszák persze, de hát attól én már nem. Nem. Hát amikor vendégként voltál a Honfoglalás című P-Mobil koncerten, és a Lóránt úgy mutatott be, mint a Hobo Blues Band gitárosa. Ez pedig tavaly volt. Ezt szerintem te rosszul emlékszel, mert a Lóránt biztos nem ezt mondta,
de szóval valószínűleg úgy ismernek engem, mert 15 évig ott voltam abban a zenekarban. Munkakönyve volt. Ez majdnem, hogy munkakönyves állat. Egész pontosan én mint főnök voltam ott státuszban, de ez megszűnt. Ez 5 évvel ezelőtt uszkve megszűnt, és most pillanatnyilag én iskolát igazgatok, meg a Szekeres Tamással játszom, meg a P-mobilba basszusgitározom, meg az Ávodival, meg a Dömével játszom, meg kutyákat nevelek, meg értem. Gyerekeket. Ha. Jó, ennyi lett volna. Akarsz nyerni valamit? Nem ártana, így van. Esetleg valami kérdést, vagy nem tudom. Kérdésed? Nem szokás. Menj az idő. Menj az idő, tessék. 18.42. Na. Stimmel, mi óránk is Julián. Nyertél, mit akarsz nyerni? Mi van? Van Rocking Form, 5 éves, jubileumi szám. Igen. Van Szakás Gábor, így volt, hogy lesz, mit volt. Meg van egy 1 millió forintos vásárlási utalmány, de szerintem nem kell neki. Az de, az jó. Nem. Az jöhet, és megfelezzük. Na jó, megdumáltál. Komolyan mondom. Kedves nézőtől elnézést kérünk, itt én vagyok a műsorvezető, nem ezek. Nem, tehát nem, ne értsük félre semmit. Többi nézőnek is mondom, nem csak neked Tamás, hogy nem Józsi. Bírok ezekkel, nem bírok Józsi. Ezekkel. Józsinak hívják Józsi. A Tamást elvédőt. Nem baj. Józsi! Tamás még! A Tamás már nem. Nem, ő majd jön. Minden rendben, csávó Józsi. Azért figyelj, Géza, búcsúzunk tőled. Köszönjük, hogy hívtál minket, Lajoskám, szevasz. Halló, van telefonálom. Halló. Igen. Szép estét kívánok. Kezdi csókolom. Rozi vagyok. Kicsoda? Rozi. És tessék hangosan beszélni, mert a kollega kicsit nagyot hall. Igen, én igyekezni fogok. Köszönjük szépen. Most már hallom. Szeretnék gratulálni a műsorhoz, és csak ismételni szeretném az egyik előzőleg betelefonáló fiatalember véleményét, miszerint egyre jobban leszek, ha ezt a műsort folyamatosan nézni fogom. Szeretném megkérdezni, hogy pontosan milyen napokon van ez a műsor a csütörtökön kívül? Na most egy pillanat elnézést szeretném elmondani, hogy most azért ilyen jó a műsor, mert én vezetem. Most nincs itt a Schuster Lóri, aki mindig rottja a műsort. Nagyon jó, de általában vele szemben is jó szokott sikerülni a műsor. Tetszik látni, Dr. Stalan doktor, hogy miket csinálni. Tehát beszélni úgy csak, mintha nem történt volna semmi. De minden csütörtökön, ne beszélgessetek már, most beszélek, tévében vagytok gyerekek, bocsánat, nem otthon vagytok. Elnézést kérünk, bocsánat. Tetszik látni, ilyenekkel kell foglalkozni. Ettől jó ez az egész. Hát ettől jó, de hát én szeretnék itt tényleg jöttem a kultúrával terjeszteni a kultúrát, mert ugye az magától kell fakadjon, de itt a rockerekkel egyszerűen lehetetlen. Minden csütörtökön, minden szombaton 6 órától 7 óráig, tehát 18 órától 19 óráig van első segély rock tapaszt. Igen, és ezt a csütörtököt már bevéstem a naptáromba, ezért jelentkeztem most telefonon, de engedje meg, hogy gratuláljak a műsorvezető társának, Schuster Lórántnak. Szenzációs. Nem engedem meg. Csöndben. De már csöndben hallom, hogy szenzációs vagy mi vagy, végszó mi volt? Szenzációs? Szenzációs, de még nincs vége. Nagyon tetszett, ahogy meggyógyította azt a hólyagos telefonálót a múltkor. Na meg egyébként is. Bármit, prostata, bármi, minden jön. Mindenhez értek. Még egy kérdésem, ha lehetne. Van ez a Riff Röf Rock Club. A Röfike? Szeretném megkérdezni, Riff Röf Rock Club. Így van. Így van. Szeretném megkérdezni, hogy... Ez egy mondóka. Ide csak tinik léphetnek be, vagy azok is, akik már elmúltak 10 évesek és 20 évesek lesznek. Kondíciófüggő. Nem, bárki beléphet ebbe a mulatóba. Mi játszottunk a jövő héten, a minden igaz, még ezt Schuster doktor sem tudja, a Riff-Röf vezetője lesz a vendégünk, az egyik vendégünk, és akkor pontos információkat szerzünk a Riff-Röfről. Én tulajdonképpen meg a Lóri is már ismeri, hiszen mi már játszottunk ott. Ide bárki bejöhet. Tehát ez nem, azt hiszem, hogy kimondottan fiatal. Hát eleve a rockzenére ma már a nagyon fiatalok nem járnak. Bocsánat, én elsősorban azért érdeklődöm ez iránt, mert azt hallottam, hogy önök ott koncerteznek időnként. Tehát ezekre a koncertekre szeretnék elmenni. A P-mobil az nem, a Beatrice-e fog. Beatrice-e tök felesleges. Igen, a Beatrice. Beatrice szeptember 6-án lesz a Riff Röfben. P-mobil sajnos elmarad. Csak jobb zenekarokat hívnak, úgyhogy a Ricse az lesz. Értem. Megszűnik.
Még egyet, hogy szeretnék gratulálni a szégyellem, hogy elfelejtettem ott a Schuster úr mellett ülő úrnak a nevét. Nem csodálom. Nem csodálom. A polójának a feliratához. Szeretném megkérdezni, hol lehet ilyet kapni? A Joe-nál, Joe. Joe? Használt, ő a Joe, használt és eladja. Nagyszerű. Igaz, hogy most nem bevajáratva, de... Felajánljuk ajándékképpen. Egyébként lehet ezt a Magyar Vagyok Nem Turista trikót, ezt lehet rendelni. A P-mobilnak van egy ilyen menedzsmentje, és ott lehet. Nagyszerű. Megadjam a telefonszámot? Igen, köszönöm. 166. Igen. 06. Igen. 02. Köszönöm szépen. Szóval mindenféle trikó, pofádat befogott, Magyar Vagyok Nem Turista, Hey Joe, szóval mindenfélék vannak. És nem tudom, hogy nem ígérhetnénk a hölgynek, akkor ajándékban már ilyen, ennyire össze-vissza dicsér téged. Hát igazán most felajánlatna egyet a P-Mobile Management részéről egy... Nem jól mondom? Megint mi van ez a család? Nagyon jól mondja. Rozi, ugye? Igen. Tehát most nem tévedte, nem Józsi, meg Tomi, meg... Nem. Rozi. Ez ilyen egyszerű és magyar. Megígértem. Most vegyem be? Hú, mennyit? Meg lesz a trikó. 36-5. Tényleg meg lesz a trikó. Még vissza. Meg lesz, úgyhogy búcsúzunk, a trikó rendben van, föl kell hívni az irodát, és megvan a trikó. Köszönöm, még egy utolsó mondat, ha megengedik, hogy azzal a reménnyel fejezném be ezt a beszélgetést, hogy rövidesen lesz olyan magyar rockzenész is, aki nem csak a Csonka Magyarország mintájára csináltatja meg a gitárját, hanem a teljesére. Én azt mondtam, hogy az nem gitár. Én azt, kedves Rozi, én azt mondtam, hogy az nem gitár, az cimbalom. Aha. Az nagyobb méret. A gitárban azon nem lehet gitározni. A cimbalom az fekszik, nagy fűzés. Mindesetre köszönjük a telefon. Mostok magyarok. Szia! Csobi vagyok. Szia, Csobi! Te vagy az Csobi, aki állandóan üzengesz nekünk? Tényleg? Nem te vagy az, aki állandóan itt vagy? De remélem, hogy ott vagyok. Na, te vagy a Csobi, így van? Így van, yes. Jó, bemutatom egyébként, kedves nézők, a kamera rá tud húzni erre? Na, mindjárt meglátjuk. Most meg tudom mutatni, hogy kivel beszélgetünk, nézd meg. Csúszára? Hát ez... Ott, jó, most jó, itt tarts. Ott van Csobi, látod? Yes. Hú, de klassz, ezt még én sem láttam idáig. Látod, így működik, te üzensz, maradsz, aki volt, és lesz valaki, vagy Csobi. 18-19. Yes. Valakitől hallottam én ezt. Hát ez a Amerika. Mondja, Csobikám. Nagyon örülök, hogy végre sikerült az összeköttetés. Már többször próbálkoztam, de sose sikerült. Hát mindig ez a Józsi jön be Gödről, hát nem lehet, Józsit nem lehet lekérdezni. Nagyon tetszik az a felület, most visszatérek az előző telefonálóhoz, a póló. Magyar vagyok, nem turista. Jó kis póló. Úgyhogy, de én már egyet tudtam szerezni egy ilyet. A Bölcskei elvtárstól. Bölcskei. De szeretnék még ilyet rendelni, ha lehetséges. Tőle egyébként, tőle a Bölcskei elvtárstól lehet rendelni. Oké. Még szeretnéd te is kapni, mi? Nem én, a fiam. Na, kis méretű? Mekkora fiam? Kisebb méret kéne, igen. Szóval nem ilyen yeti méret, vagy valami nagyobb? Hát nem igazán. Grizzly. Mennyi idős? 11 éves. 11 éves. Akkor van ilyen kisebb, ilyen újatlan. Jó, hívjál fel ugyanazon a számon, amit az előbb a Rozinak mondtam. Nem igyeztem le jól. 166. 06, 02. Tökéletes. Minden valaki vagy felveszi, vagy nem, de mindesetre ott vagyunk, akkor megkapom. Na most szeretnék az új énekessel beszélni egy kicsit. Igen? Rubán Joe, ugye? Igen, Józsi. Én ismerem őt, csak itt névről. Igen. Nem tudom, mit mond, vagy mennyire emlékszel a Great Fun Blues című formációra. Emlékszem, persze. Na, Pok Tamás a régi ismerősöm. És ő benne tudom, játszott talán, vagy? Tessék? Benne gitározott? Igen, ő volt a gitáros. Igen. És tudom, hogy volt régen egy dolog, hogy ott fogsz énekelni, vagy volt is egy ilyen dolog. De ez nekem is új. Tényleg? Ez teljesen új nekem. Aha. Te Csobin arra úgy, hogy zavarlak, de 5 percen belül vége az adásnak. Úgyhogy nagyon sürgősen is egy felvételünk is. Na, ki vagyok rúgva? Hát... Jó, értek mindent. Akkor 20-án találkozunk a Hősök terén. Nagyon szépen köszönjük, hogy telefonáltál, Csobi. Várjuk az üzeneteidet. Köszönöm, hello. És hát akárhogy is, de most a reklám következzen, mert még a reklámot nem adtok le, és hát kenyéradó gazdáink.
hogy a Pókergom basszus gitározik és Németh Gábor dobol. Hát ahol már két ilyen az alap, hát akkor a többi már azt énekel, amit akar, meg azt csinál, amit akar. Többi már nem számít, mert valamit megtudhatnék azért, hát azért elnézést kérek tőletek persze. De ahol az alap megvan, ott már én is gitározhatnék, hát érted? Hát már a ketten... Mindegy, próbáld meg, beróka. Akarod? Benne vagyok. A szakszizóval. Benne vagyok. Egy szakszizólot esetleg? Hát a Gabi az ismeri. Egy jó kis szakszizóval. Egyenesedett a cső. Na, ezért valamit Egon, ha mondaná nekünk a zeneanyagról, amit csináltok, ha ami Erdély Blues, vagy mit... Ez nem, ez ami itt a műsor végére maradt, ez egy eddig be nem mutatott felvétel, amikor a forradalom volt Erdélyben, akkor ott mi a Obobuszbenddel kim voltunk két hétig, és ki is raboltak minket, az egész leforgatott anyag eltűnt, és egész véletlenül maradt néhány kazetta, mert rendetlenek voltak az operatőrök. Sára Balázs barátom a maradékokból összevágott egy elég érdekeset, és azt fogjuk látni. A P-mobil zeneanyaggal meg csak azt mondom, hogy hát ez baromi jó, hát az most készül, és hát ilyet még soha senki. Szóval. Közben az órára nézek, van még annyi időnk, legalább ezt az Erdély busz nézzük meg. És ezzel el is búcsúzom tőletek is, meg a nézőktől is. De szombaton akkor ugyanitt 18 óra, akkor én valószínűleg nem leszek itt, mert nagyon nem sürgős baj. Műtétem van 60-ban. Tehát nem lesz olyan jó műsor, de hát a Lóri is meg tudja ezt azért csinálni. Sziasztok! Nem.